azért sokkal keményebb abroncsomással mentünk, mint tegnap egyébként, és emiatt egy picit talán a dűnéken nehezebben mentünk föl, de valójában egy nagyon, nagyon, nagyon érdekes, nagyon jó pálya volt. Az első 60 kilométer az tiszta dűne volt, utána pedig egy kicsit gyorsabb szakasz jött, a tengerparton mentünk legalább olyan 30-40 kilométert, az nagyon tetszett, bár ott is dűnés volt és homokos, de nagyon szép volt maga a táj, illetve utána jött egy kis gyorsabb szakasz, a végén pedig jöttek megint ezek a nagyon nagy dűnék, amik hát kifogtak nem csak rajtunk, hanem még sok más versenyzőn, hiszen eltévedtünk. Szerintem több mint 15 percet ott kóvályogtunk, amíg láttuk a helikoptert, hogy merre megy, és akkor arra elindultunk. Úgyhogy egy nagyon érdekes nap volt, navigáció szempontjából is.